Ez az elnökségnek csak erre lett összehívva az elnökségi ülés. Hát ez egy elég hosszúra sikerült ülés volt, tehát ez egy több óra hosszás, 3,5 óraig tartott, amin különböző lehetőségeket is figyelembe vettünk, hogy milyen alternatív lehetőségeink vannak, de körülbelül mindegyik oda vezetett, hogy a változásra szükség van. Másik kérdés volt még, hogy a váltást azt most tegyük meg, vagy a szezon végén, tehát tekintettel arra, hogy itt az utolsó meccsekben azért csak győzött a csapatunk. A döntés az lett, hogy nem lehet tudni, hogy ez most éppen egy hirtelen fellángolás vagy egy tartós javulás. A váltás sose jó, tegyük meg minél hamarabb, legyünk túl rajta, és nézzük, hogy az új irány mennyire járható. Hát ez egy hosszabb folyamat lesz, mire ez azért úgy mérhető, tehát maga a csapaton belül ez már kézzel fogható, de hogy ez mikor fog kifele a játékosokon túlmutatni a nézőkre, a szülők irányában, az azért egy hosszabb folyamat lesz, tehát ez azért hónapokban lesz mérhető, mire azt lehet mondani, hogy igen, nem, és jó az irány, vagy merre menjünk tovább. Nagyon bízunk benne, tehát a játékosok, a kapus teljesítmény és mondjuk egy más szervezési módon hatékonyabb lehet a csapat, és ez az eredménybe fog leghamarabb megmutatkozni. Aki a jégkorong mellett van, az láthatja, hogy azért ez a nagy elkülönülés már nincsen. Tehát azért az oroszok is játsszák időnként a kanadai stílust, a kanadaiak az orosz stílust, tehát ugyanúgy a lerohanás, ugyanúgy a sok passzos kombinatív játékot mindenki játsza már, tehát nincs már ennyire éles, markáns vonal ezek között. A játékosok, a magyar játékosok a szövetségi irányvonalnak köszönhetően körülbelül ismerik, akár a kanadai stílust is, az orosz játékosok pedig olyan képességgel rendelkeznek, akiknek nem lesz nehéz ebbe a rendszerbe beilleszkedni. Morgannel egyeztettünk, hogy mi az elvárás, tehát természetesen az eredményesség, de ugyanolyan súlya a nézők szórakoztatása, a nézőknek a kiszolgálása is ugyanolyan fontos. A pénteki MOL Liga mérkőzéstől a Fehérvárral szemben azért hazai pályán egyértelműen győzelmet várok, hát bízunk benne, hogy ez így is lesz. I mean, I guess that old saying, everything happens for a reason, and it was just some turmoil building in the organization in Poland that I wasn't, not just me, but my family wasn't the happiest with, and but no disrespect to them, they're just a new organization in the top league, so a change had to be made, and yeah, as soon as I was willing to make the change and step down, it just Debrecen kind of fell in my lap, and it was perfect timing, and I couldn't be more excited. And obviously we've already had a relationship in the past with the junior program, and then facing off with you guys in the semifinals, and then obviously with Larry coming over to the organization and Jenny, and you know, I kind of had a connection there too. So yeah, it's been a crazy few days, but I couldn't be more excited to be here, and I'm excited for the challenge. Yeah, I mean, as soon as we made that first initial contact, I looked at the roster, and a lot of familiar faces from last year's team, and even throughout the rest of the league in Hungary. And then also, you know, I had to look up some of the Russian players as they're new to the league, and but I was excited because they're veteran, proven players in the levels that they've played at, and from what I've seen in practice, the work ethic and skill level and attitude and enthusiasm has been great. I didn't think it was going to go as smooth as it did, and I couldn't be happier with the guys just taking the time and effort to learn the practice plans that I structured the night before, and I think it makes practice run a lot smoother and a lot higher tempo. We don't have to spend as much time at the board. Obviously for teaching tactics you have to go over and make adjustments, but for the bulk of the practice, the conditioning or the warm-up drills or just different 2-on-1, 3-on-2 drills, the guys have been great. They've picked it up really fast, and like I said, I couldn't be more happy. Yeah, I mean, we play every game to win, so that's how we're going to prepare. But it's going to be a great gauge for me, not only to see how the league has improved with Mott's, but also to see where we are compared to the top team.
So it's going to be a great learning gauge for our club and for me just to learn our team, but also learn the improvements of the league itself.